Libalakoma, szívdobbanás verseskötet, ünnepi díszkivilágítás, kerékpárút kivitelezése Karcagon. Jó estét kívánok! Önök a nagykunsági híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják 2021. november 22-én 18 óra 5 perckor. Idén is volt libalakoma a karcagi és környékbeli éttermekben. Itt volt a Mártonnap, így ilyenkor még az is libasültre vágyik, aki egyébként nem rajong ezért a szárnyasért. Nem véletlen, hogy a novemberi időszakban jut eszünkbe libát enni. Egyrészt a libahús és az azt körülölelő háj nem egy könnyed nyári fogás alapja, másrészt sok évszázados hagyománya van az őszúton történő libafogyasztásnak. Rengeteg legenda kering arról, hogy miként és hogyan lettek a Mártonnap főszereplői a libák, de bármelyik história is legyen az igazi, annyi biztos, hogy az egész nyári földeken való munka után a mezőgazdaságban dolgozók sok esetben egy vágósújban lévő libát is kaptak a bérük mellé. Négy fogásos menüsort készítünk, kezdünk egy füstös liba sajttal, libamáj fagylaltal, birsalmával, folytatjuk egy mézesütőtökös krémlevessel, főételnek pedig rozéra sült libamájat, tök magas túró gombóccal tálalunk, desszertnek pedig szivart, csokis megyes szivart szolgálunk fel a vendégeknek. A park étteremben is sokan voltak. Abszolút nagyon finom volt, mind a szemnek nagyon-nagyon szép volt, mind pedig ízben remek, érdekes ízeket tapasztalhattunk. Nagyon jó az összeállítása, teljesen finom is, úgyhogy abszolút jó. És különleges, mert nagyon gyönyörű tálalással csinálják meg. A modern Mártonnap követelményeinek pedig teljességgel megfelel a libaburger, amelynek húspogácsájához 70-80%-ban darált liba mellett és a maradékban darált libahájat kell adni. A roslapon vagy serpenyőben lesütött pogácsa mellé mehet a szokásos körítés, bár javasolt kipróbálni a cheddar sajttal és édes hagymalekvárral készített libaburgert is. Az országos őszi könyvtári napok keretében mutatta be Horváth Tóth Éva a Csokonai Könyvtárban Szívdobbanás című verses kötetét. A pedagógus kisgyerekkora óta foglalkozik azzal, hogy a gondolatait leírja. Igazából kislánya születése után kezdett el írni. A körülötte történő események sarkalták arra, hogy ezzel a közönség elé is lépjen. Egészen kisgyerekkorom óta foglalkozok azzal, hogy a gondolataimat ilyen formába öntsem, de igazából a kislányom születése után alakult nálam ez versírása, ami már egy kicsit konkrétabb versírás, és az ő körülötte történő események sarkaltak arra, hogy ezzel így a közönség elé is lépjek. A Szívdobbanás cím is hozzákötődik, hiszen szívfejlődési rendellenességgel született. Volt egy nyitott szívműtétje, és ehhez kapcsolódik a versek címe is. Így próbálta a fájdalmat és az örömöt kiírni magából a szerző. Ma is felkelt a nap. Bezuhantak a sugarak a konyha padlójára, és megütötték magukat. Épp mint én, mert cipőmből valahogyan kiestem, és most nem látom jól a célokat. Keresek valamit, nem tudom, talán magamat? Valami eltörött, lehet, hogy az álmaim. De talán csak a rózsaszín szemüvegem, és ez zavarja az éles látásomat. Minden olyan, mint tegnap. Minden tegnap ugyanolyan. 100 ilyen nap van már, ami csak vánszorog fulladozva egymás után a nyavajás ólomlábakon. Kevés a levegő, kevés a tér, a szín, a hit és a remény. A padlón törötten fekve bámulom a cipőmet, amiből jól kiestem. Okkal kaptam épp ezt, a nem szépet, de erőset. Nézem, ahogy árnyékot vet a vaskos fűzője, és végre megértem, hogy világosság is kell a sötéthez. Ha árnyéka lehetek magamnak, akkor bennem fény is van. Felkelek, és belelépek cipőmbe. Nézem a napot, már tudom, hogy értem, és bennem is ragyog.
A kislánya 3,5 éves, még nem igazán tudja magáévá tenni édesanyja gondolatait, verseit, de van, hogy már rímelgetnek. 3,5 éves, úgyhogy ő ezt így még nem igazán tudja magáévá tenni ezt a gondolatot, de van, hogy néha úgy rímelgetünk. Ha a vevő lesz erre, akkor majd megmutatom neki egy kicsit jobban, ha nem, akkor elfogadom a döntését. Több írás párossoros, ez azoknak szól, akik nem érnek rá egy vers végigolvasására, de vannak hosszabb versek is az első kötetben. Nagyon régen elkezdtem én ezt, viszont soha nem volt elég bátorságom ahhoz, hogy előálljak ezzel a dologgal, és szoktam volt mondani, hogy a szerelmi bánat nem volt elég motiváló ehhez, viszont Emma lányom ugye szívfejlődési rendellenességgel született, és őt meg kellett műteni ahhoz, hogy ő jobban legyen, és akkor most így debütálok a hírrel is, hogy múlt csütörtökön azt mondták, hogy meg fog gyógyulni, úgyhogy ez nekünk nagyon nagy hír, és nagyon nagy boldogság. Akkor viszont a műtét után nem az elvárt módon alakult az ő egészségi állapota, és úgy éreztem, hogy ez az írás dolog, ez segíthet az én lelkemnek egy kicsit erősödni, hogy erős maradhassak mellette. Úgyhogy így indult nálam igazából az írás. Először versekkel, rövid kis háromsorosokkal, majd hosszabb rímes sorokkal, és 2020. januárja óta novellákat is írok, úgyhogy a következő kötet az valószínűleg novellás lesz. És közben puskázok. Hát igen, ő a legszebb érzéseim múzsája, és akkor hoztam egy verset, ami tulajdonképpen róla, rólunk szól. Születésünk. Éjszaka volt, madártrilla kunkorodott be a kitárt ablakon, s orgonaillat szállt, lehult, mint a holdsugár ágyamra az üvegen át. Vártalak. Közben erőtlen álom szemeim lezárta, hajnalodott. Lepedőmbe csimpaszkodott a derengő félhomály, ködíző szellő cseppent szomjasszámra, erőm megfeszült egyre növekvőn. Már zajongott körülöttem a serény reggel, s fényében a szálló por levegőben ringó csillagokká érett. Vártalak. Lényem emlékké készült foszlani általad, te érted, és neon fényénél felcsendült léted dallama, szívem köré tekeredett, hogy ott lüktethessen velem, mindig, bennem. Ott a sebzett percben megláttam szemedben a csillanó felismerést, megszülettünk, ma, mindketten. A pillanat végtelenné feszült, porhamuvá esett szét addigi valóm, s fáradt pernyepillák mögül nézve rád, könygörönyként felszakadt új létem, melyben az élet te vagy, testet öltött csoda. A szeretet fonalából horgolt álomkép mosolya itt van, előttem, és mától örökig vigyázom. Téged. Vártalak. Rád vártam, te rád. Minden porcikámmal. Nézlek. Csak nézlek, s látom glóriád. A napokban már a második jelenik meg. Ebben csak a páros soros írások lesznek, illetve készül egy novellás kötet is. A héten kapom kézhez a kiadótól a második kötetemet, ebbe kifejezetten csak a pársoros írásaimat helyeztem el, tehát ebben csak a rövid verseim vannak, illetve tervben van még novellás kötet is. Horváth Tóth Éva férjének is megmutatja verseit, aki nem nagyon fogalmaz meg kritikákat, tetszenek neki felesége írásai. Van, amikor már ő csak az elkészült verset, ha megjelent, akkor látja, de van, amit előtte azért megmutatok neki, és véleményeztetem. Az Országos Őszi Könyvtári Napok karcagi rendezvényeiről Szabó Péternő könyvtárost kérdeztük. A szakmai programok ilyenkor mindig igyekeznek minél több embert megszólítani, és hát ez az év, ez különösen kiemelt olyan szempontból, hogy azért a pandémia alatt egészen másképp léteztünk, sokkal több zárt munkával, és talán felértékelődött a személyes találkozásoknak a jelentősége. Ennek jegyébe terveztem meg ezt a hetet is, úgyhogy
csupa közönség találkozóval, illetve rendhagyó történelemórákkal, de ott is élő személyek jelenlétével. Hétfőn könyvbemutatóval kezdtek. Lesz majd rendhagyó irodalomóra Albert Krisztiánnal, író-olvasó találkozó Nógrádi Gáborral és Nógrádi Gergellyel, és a könyvtáros tanárok 15 éves jubileumi találkozója is. A hagyományt folytatva díszkivilágításba borul idén is városunk. A városban hagyomány, hogy adventi időszakban felállítják karcak fenyőfáját a Kossuth téren, valamint díszkivilágítás is ünnepibbé teszi a várakozást. Évek óta hagyomány, amióta elkészült a főtér, hogy egy nagy fenyőfát felszoktak állítani. Az is hagyomány már, hogy a város lakossága ajánlja. Ez történt ma is. A szállítási munkálatokat a város végezte el, de magát a fenyőfának a felállítását egy külső vállalkozó végzi. A városgondokság gépei segítségével feldíszítették a fenyőfát, felszerelték a fényeket, és a hagyományokhoz méltóan színes programokkal várják a karácsonyt Karcagon. Mint nézőink is láthatják, járva a várost, zajlik az új kerékpárút hálózat kivitelezése. A polgármester korábbi tájékoztatása szerint kerékpárút hálózat kivitelezése a Madarasi utat, a Széchenyi sugárutat, illetve a Kisújszállási utat érinti. A már meglévő Madarasi úti kerékpárút felújítása már zajlik. Az új kerékpárút a kerékpársávok kialakítása során nagy hangsúlyt fektetnek a védtelen közlekedők, azaz a kerékpárosok mellett a gyalogosok biztonságára. Kerékpáros és gyalogos átvezetések kialakítása, figyelemfelhívó közlekedési táblák kihelyezése, balesetveszélyes csomópontok elkerülése. Emellett egységes kerékpártárolók biztosítják majd az új hálózat több pontján a kerékpárok kényelmes elhelyezését. A fejlesztések megvalósítása várhatóan nem csak a karcagi lakosok, hanem a járás településeinek, Berekfürdő, Kenderes, Kisújszállás, Kunmadara szempontjából is kiemelt jelentőséggel bír, Karcag járás központi szerepéből adódóan. A beruházás 500 millió forint támogatási forrásból valósul meg. Kedves nézőink, napi hírműsorunkat, a nagykunsági híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön a www.karcagtv.hu weblapon, vagy töltsék le a Karcag Média Centrum applikációnkat a Google Play vagy az App Store áruházból. Viszontlátásra!